földtől eloldja az eget a hajnal. S tiszta, lágy szavára a bogarak, a gyerekek kipörögnek a napvilágra. A levegőben semmi pára. A csilló könnyűség lebeg. Az éjjel rászálltak a fákra, mint kis lepkék a levelek. Kék, piros, sárga, összekent képeket láttam álmaimban, és úgy éreztem, ez a rend. Egy szállóporszem el nem hibbant. Most homályként száll tagjaimban álmom, s a vasvilág a rend. Nappal hold kél bennem, s ha kim van egy éj, egy napsüt ide bent. Sovány vagyok, csak kenyeret eszem néha. E léha locska lelkek közt ingyen keresek bizonyosabbat, mint a kocka. Nem dörgölődzik sült lapocka számhoz, s szívemhez kisgyerek ügyeskedhet, nem fog a macska egyszerre kincsben tegeret. Akár egy halom hasított fa hever egymáson a világ. Szorítja, nyomja, összefogja egyik dolog a másikát, így mindenik determinált. Csak ami nincs, annak van bokra. Csak ami lesz, az a virág. Ami van, széthull darabokra. A teherpálya udvaron úgy lapultam a fa tövéhez, mint egy darab csönd. Szürke gyomért számhoz, nyers, különös édes. Holtan lestem az őrt, s a hallgatag vagónokon árnyát, mely ráugrott a fényes, harmatos színre konokon. Ím itt a szenvedés belül, ám ott kívül a magyarázat. Sebed a világ, ég, hevül, s te lelkedet érzed, a lázat. Rab vagy, amíg a szíved lázad. Úgy szabadulsz, ha kényedül nem raksz magadnak olyan házat, melybe házi úr települ. Én fölnéztem az est alól az egek fogas kerekére. Csilló véletlen szálaiból törvényt szőtt a múlt szövőszéke. És megint fölnéztem az égre álmaim gőzei alól. S láttam, a törvény szövedéke mindig fölfeslik valahol. Fülelt a csend. Egyet ütött. Fölkereshetnéd ifjúságod. Nyírkos cementfalak között képzelhetsz egy kis szabadságot, gondoltam. S hát, amint fölállok, a csillagok, a göncölök úgy fénylenek fönt, mint a rácsok a hallgatag cella fölött. Hallottam sírni a vasat. Hallottam az esőt nevetni. Láttam, hogy a múlt meghasadt, csak képzetet lehet feledni. És hogy nem tudok mást, mint szeretni. Görnyedve terheim alatt, minek is kell fegyvert veredni belőled arany öntudat? Az meg lett ember, akinek szívében nincs se anyja, apja, ki tudja, hogy az életet halálra ráadásul kapja, és mint talált tárgyat visszaadja bármikor, ezért őrzi meg. Ki nem istene és nem papja sem magának, sem senkinek. Láttam a boldogságot én. Lágy volt, szőke és másfél mázsa. Az udvar szigorú gyöpén imbolygott göndör mosolygása. Ledőlt a puha langy tócsába, hunyorgott, röffent még felém. Ma is látom, mi tétovázba babrált pihéi közt a fény. Vasútnál lakom. Erre sok vonat jön megy, és elnézem, hogy szállnak fényes ablakok a lengedező szösz sötétben. Így iramlanak örökében kivilágított nappalok, és én állok minden fülkefényben. Én könyöklök. És hallgatok. Luther Imre vagyok, s az, hogy most itt találkozunk, az azt jelenti, hogy éppen a YouTube csatornámat nézed.
találkozhatnánk többször is. És ha már itt vagy, akkor iratkozz fel, ha még nem tetted, és nyomd meg a kis csengőt, hogy időben értesülhess arról, amikor egy újabb videó kerül fel a csatornámra. Tudod, a dolgok változnak, a vers örök, az élet őszinte szóért könyörög. És én ezeket az őszinte szavakat és érzéseket tolmácsolom neked, ha engeded.